Na szervusztok, hatalmas szeretettel és tisztelettel üdvözöllek benneteket. Elkezdődött a Watkins Glen 6 órás futam, Maros Gerivel és ezzel a csodálatos Cadillackel fogunk versenyezni itt az elkövetkezendő 6 óra hosszában, ami úgy fog kinézni, hogy Geri fog kezdeni, ő fog kvalizni és rajtolni, aztán levezet 3 óra hosszát, ott cserélünk, és aztán nekem lesz egy 3 óra hosszás etapom, úgyhogy ezt fogjátok tudni itt velünk végigkövetni. Üdvözöllek, Geri! Sziasztok, sziasztok! 34.356. Na, a kvalikáknak nem volt olyan tragikus. 34-3. Szia, Döme! Igen, pont jókor találtál ide. Pont jókor jöttél, most fogunk kezdeni. Nem soká. Így van, ez az Angel Team, nagyon jól látod. A klasszikus felállás. A klasszikus felállás, az anti-Geri páros, így van. Ja, nem lett olyan tragikus ez a festés. Egyáltalán nem, szerintem tök jó lett. Még segít. Reméljük, hogy fog adni egy kis extrát. Szerencsét hoz, vagy valami. Vagy valami ilyesmi, így van. A 3 muskétás. Igen. Mit szerettél volna mondani? Hogy elvileg már 2 óra 1 van, és hogy kellett volna kapnunk. Nem jött még Csatlakozzunk a szerverre linket, igen. Nem jött még a rocse. Nem jött még, de ami késik nem múlik. Igen, meg hát úgy látom, ugye még itt vannak a többiek is, szóval nem arról van szó, hogy rontottuk a regisztrációt és mindenki eltűnő, meg itt csücsülünk a boxba. Na most kéne megkapni, mert most lépnek kifelé. Igen, meg is kaptuk. Na, szuper jó. Akkor hajrá! Kaptuk. Azért megnéztem a launcherben, és jó eventre regisztráltam. Na, nagyszerű. Viszont én akkor innen most ki kell, hogy lépjek, mert én csak rácsatlakoztam Gerire, és engem most nem húzott át. Úgyhogy szerintem én most Igen, innen olyankor kilépek, és utána... kézzel kell követned. Igen, kézzel bekövetjük Gerit. Akkor innen én egyenlőre vidrólok. És bekövetjük Gerit. Ahogy megkapjuk a zöld zászlót, én ki fogok menni kvalizni. Oké, helyes, rendben, szuper. Elnézést kérek, itt a kis fekete képernyője, mindjárt indítom, és akkor tölt be. Már most melegen van. Az jó hangzik. Igen. Nem baj, hogyha úgy leszünk, mint a rendes pilóták, hogy fogyunk 1-2 kilót verseny alatt, akkor én már elégedett leszek. Akkor meg lesz a pozitív hozadéka a versenynek. Igen, pontosan. Egyenlőre nem látok GT, vagyis P, de van P2, jól látok P2-t. Nekem még csak tölt. 1985 lesz a Strength of Field. Az jó. Igen. Az jó. Nincsenek tragikusan erősek, így akiket látok, ilyen 1900, 2000, 2300, 500, 600, 700 ilyenek vannak. Van itt egy-két 3000-es versenyző, de a javarésze az ilyen 2000 környéke. Jó, akkor a te iRatinged alapján tedd be minket. Igen. Hát az átlagot adott, amúgy tudod, mert azért vannak itt 1400-asok, 1500-as játékosok is, 1700-as játékosok. Úgyhogy vegyes felvágott. Már tölt befelé, kedves nézők, a launcher. Egy pár perc szünetet szeretnék kérni, vagy hogy mondjam, türelmet. Sajnos itt a GT3-as
layout platformon nincsen ilyen kis intermission még elkészítve, így aztán egyből itt mint látjátok, az onboard kamerás ablakomat tudjátok, vagy tudom nektek beadni, és ebből kifolyólag, mivel az iRacing játéknak a game felülete van csak berakva az OBS-be, ezért ilyenkor fekete képernyőt mutat. De már egy-két pillanat és be is töltök. Recseg, ropog az AMD, úgyhogy tölt. Na, itt is vagyunk. Jó, 30 fokos a pálya, majdnem 90%-os a pályatartalom. Na, szuper. Ugye nézzünk egy versenyzőszámot. Azt úgy nem tudom, azt mondja, hogy 45, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, azt jelenti, hogy 66, ha jól számolom, az autók száma. Combos. Az combos. A csapatból egyébként még Christian Bauer, Christian és Nagy Marci is indultak, csak ők a reggel 9 órásin, és belenéztem a srácoknak a közvetítésébe. Tudjátok egyébként őket követni még a YouTube-on, Bauer Christiannak a csatornáján. Ők már lassan a vége felé közelednek a versenynek. Az egész rész, amikor néztem, így az eleje és kb. A közepéig, a pálya teljes terjedelmében tele volt autókkal. Tehát borzasztó nagy lesz a forgalom egész futam alatt. 60 autó van. Most látom már itt a HUD-ot, és ezt elkerült eddig a figyelmet, nem 61. Sőt, valahol egy számeltérés volt, vagy elszámoltam. Mindegy, 60-61, akkor is piszok sok. Bepattanunk Garynek a kokpitjébe, és akkor onnan nézzük egy kicsit, hogy hogy... On your right. Clear. Hoppá! On your right. Clear. Na, halihó, sziasztok! Újra itt vagyok. Elment teljesen az internetem, hogy újra itt vagyunk. Elment teljesen az internetem. Újra kellett lőjek, kapcsoljak mindent. Remélem mostanra helyreállt nálatok is a kép és a hang. Mindjárt én is fogom csekkolni a kis segéd tabletemen. Úgy látom, hogy igen, helyreállt a dolog, ennek nagyon Left örülök. side. Too wide. Right side. Left side. És Too wide. elnézést kérek a kellemetlenségekért. Próbáltam egy kicsit javítani a dolgokon, hogy ne dobjon el a játék. Úgyhogy remélem, hogy most már majd jobb lesz a helyzet. Alapesetben egyébként nem maradtatok le semmiről, akik majd most vissza fognak csatlakozni, mert most a futam előtt még van egy fél órás ilyen kvalifikáció, vagy nem is, bocsánat, gyakorlás, practice, igen. Fél órás practice, úgyhogy Gary most éppen azon köröz, még ebből van 3 perc, és akkor utána lesz a maga a kvalifikáció, úgyhogy senki nem maradt le semmiről. Szerencsére. Még mi se így van, úgyhogy szeretettel várlak benneteket vissza, és üdvözöllek benneteket újra. Majd a végleges felkerülő vodot meg streamet, azt meg majd össze fogom vágni úgy azzal a nyitánnyal, amit alapesetben szoktunk, meg a beköszönéssel, meg egyéb ilyen bazárral, és akkor majd kaptok egy ilyen teljes videót fel majd a YouTube-ra is, meg ide a Twitch-re is, hogy meg tudjon maradni mindenki számára. Aki esetleg most csatlakozik be, és akkor így kicsit felelevenítve itt a megszakadás előtti dolgokat, Gary fog kezdeni, ő fog kvalizni és rajtolni, 60 pilóta, 60 autó lesz a pályán,
pálya rövidsége miatt nagyon nehéz lesz a futamnak az eleje, ez egész biztos, meg Clear on the hát, left. Left hogyha side. Clear on the bennmaradnak left. sokan a futam teljes hosszában, akkor a forgalom miatt nagyon nehéz lesz az autókat kerülgetni, mivel mi megyünk a leggyorsabb kategóriával, a GTP-vel. Azon belül is egy Cadillac-kel. Nagyon izgalmasnak ígérkezik, és nagyon vártuk már, vagy várjuk ezt a futamot, mert nem túlságosan sokat szoktunk menni Cadillac-kel. Ha megyünk is, akkor az is csak ilyen fun faktor, és az jól lebontotta a kocsit. És hát így éles szituációban nem nagyon szoktunk menni GTP-vel, de most úgy döntöttünk itt Garyvel, meg a csapattal, hogy megpróbáljuk. Régi idők emlékére. Régi idők emlékére, igen, így van. One. Right here. Hát tiszta kör továbbra sem tudtam futni. Semmi gond. Ez most ilyen nagy a forgalom nagyon. Nem baj az. Ilyen lesz végig a versenyem. Elméletileg, ha jól tudom, akkor eső nem várható a futam folyamán. Kriszéket, ahogy hallgattam, azt mondták, hogy az utolsó fél órára várható talán. Én most itt az előrejelzést, amit látok, azt 2 óra hosszát, vagy hogy is, 1 óra 15 percet látunk előre, és odáig nincs eső előrejelzés. De majd ezt mondani fogom folyamatosan, ahogy haladunk előre a versenyben. Na, le is járt a gyakorlásra szánt időnk, és akkor jöhet a kvalifikáció. Elméletileg. Így igaz. Ha bárkinek bármilyen kérdése van, vagy csak szeretne beszélgetni, akár itt a versenyről, vagy magáról a GT versenyzésről, NASCAR-ról, bármiről, azt nagyon szívesen várjuk. Én most itt ugye spotter, crew chief leszek Garynek, míg vezet itt az első 3 óra hosszában, és akkor tudok figyelni a chatre, tudtok kérdezni Garytől is, tudtok majd hozzászólni az ő nem tudom, vezetéséhez, vagy bármilyen dologhoz. Lehet nyugodtan most itt az elején kicsit így interaktívabb, hogyha van kedvetek, és akkor Na menjünk. na hajrá Gary, sok szerencsét! Az, amit első kijövetelkor szoktam csinálni, padlófék, padlógáz, hogy a kormányom és a pedálom az fölvegye a minimális és maximális állást, ne érjen az a meglepetés, hogy nyomok egy félutas féket és beblokkol a kerék. Második körre fogod próbálni az élesebb kört, vagy mind a kettőt megnyomod aztán? Egyértelmű a második lesz a jobb. cél, de az elsőt sem akarom el alibizni. Jó, oké. Nyom meg, hogy hadd kapjon hőt a gumi. Green's out. Green flag. Green flag. Here comes your first timed lap. Nagyon picit túlcsúsztam. Semmi gond.
nincs ebből gond. Életem első csapatkvalia, csak mondom. No pressure. No pressure. Hideg gumin ez a kanyar nagyon nehéz. Igen, nagyon könnyű elfékezni. És ez is a következő. One more lap. 35.674. Ez egy harmadik idő eddig. Fú, gratulálok. Checker flag's out. Majdnem sikerült. Hát egy 4 tized azért bennem maradt a legjobbamhoz képest, amit előfutottam, de Nagyon szép, ez egész eddig jól egy, sikerült. igen, egy 7. hely, és elméletileg futott mindenki. Legalább egy kört. Szerencsére, mint látjátok, viszonylag sok GT, mi az már? P2, LMP2 is, hogy azok ők a kékek, és ugye rengeteg sok GT3, az pedig a piros jelzésű. Itt ezen a kis dashboardon. Nulla 3 alatt kezd el döcögni.
ki is fogyott. Az utolsó 2 decit már nem adta oda. Speed boxing, 10. Talán sikerül begurulni odáig. 5. Időnk nem lesz rá. Lejártak vali. Na végül egy 8. hely. Szép, gratulálok. Setupot ne Az. felejtsd el áttölteni. Jó, hogy szólsz. Ha van ott a közeledbe, így áll egy kortyot. Ugye a célzó víz mi? A skálázó. Skálázó, így van. Mire gondoltál, hogy azt a 0,3 körre elegendő üzemanyagot kispóroljuk-e, hogy a 30 körös etapokat tudjuk teljesíteni, vagy levesszük 29,0-ra a tankolást? Tehát 29-nél Nem. jövünk. Na, 29-nél jövünk, biztonságira kell menni. Oké. Tehát ha nem jön ki normálisan legalább másfél kör végéig, akkor inkább kijövök. Jó, oké. Elvileg 30,1 kört mond most, Road is closed. de most az utolsó levezető körömbe csaltam, és csak gurultam végig. Igen. Na, akkor én beállok egy far chase-be, és azon is kicsit editálunk a kamerán. Hogy tudjak neked jól segíteni. Kb. Ebben a felállásban. Megnézzük összesen hány GTP van. 14. Akkor félmezőnyről indulunk, az nagyon jó. Igen. Abszolút. Az szuper. Olyan vicces érzés, hogy az autó eleje ilyen pacás, mert aki nem tudja, annak elmondom, hogy én általában ilyen egységes narancssárga autóval szoktam játszani. És furcsa, hogy most foltokat is látok, nem csak egy narancssárga pacát jobb oldalt, meg bal oldalt. Igen, mert most úgy döntöttünk, hogy One lap to green. ezt a Cadillacet most szereztük be erre a versenyre, vagy ezelőtt a verseny előtt. Itt a csapatban mondták csapattársak, hogy GTP-ből ezt a Cadillacet vásárolták meg, mert hogy ő szerintük ez a legjobb. Egyébként nekünk a Porsche is megvan, és nem volt biztos, hogy Geri tud jönni még erre a versenyre a hétvégén. Így aztán megvásároltam ezt a Cadillacet, hogyha vagy Tibi, vagy Perger Balázs, vagy Ádám esetleg ő jön Geri helyett, úgy tudunk elindulni, és nekik ez a kocsi van meg, hogy akkor ez nekem ez legyen meg, és akkor ezzel gyakoroltam. Aztán, hogy végül lekristályosodott, vagy kikristályosodott, hogy akkor Geri tud jönni, így döntés elé álltunk, hogy na akkor mi legyen, Porsche vagy ez, és kipróbáltuk mind a kettőt, és jelen pillanatban ez jobban tetszett nekünk, mint a Porsche, viszont ez volt a probléma, hogy nincsen rá közös festés, így került ez a gyönyörű szép új festés rá erre a kocsira, amit Geri csinált. Igen, és igazából a döntés azért billentett a Cadillac felé a mérleget, mert a Porsche az ugye a 20. kör környékén nagyon eleszi a hátsó gumit, és nagyon csúszkál az utolsó 8-9 körben. There's an A incident Cadillac viszont behind. nagyon kiegyensúlyozott volt. Már mondta is a spotter, hogy baleset van mögöttünk. Igen, hallottam. Szép kilátások. A pálya hőmérséklete 37 fokos, és közepes a felgumizottsága. Nagyon durván meleg a pálya. Gyakorlatilag 30 fokos volt. Egy kicsit óvni kell a gumikat inkább. Igen, óvatosabban.
Adunk a fékeknek is egy kis hőt. Mindenféleképpen. Most kezd fölmenni a pulzusom. Slow car ahead. Csak nyugodtan. Na, sok szerencsét kívánok, itt vagyok. Figyelek, Oké, és oké, akkor köszi. mondom, hogy ki merre, Get hány ready. méter. Going green. Pace car is in. Green, green, green. Melletted van egy. Car on your right. Be is engedtem melléd, jobbról, Hold lentről. your line, hold your line. Ott van. Clear. Oké. Jobbról tiszta. Betagozódtatok. Ez a fehér autó bealudt egy picit a rajtnál, nem Mhm. akartam bedobni mellé. Láttam. Új, A mögöttünk lévő majdnem elkaszált. Azt láttam. Nem tudom, Ilyenkor milyen mindig egy picit hamarabb kell fékezni, amíg még együtt van a mezőny. Persze, hát arra számítani kell, hogy mezőnyben autózol és feltorlódik a forgalom egy picikét, hogy mindenki féktávot vesz. Előtted az a két fehér, az kicsit ütivágja egymást. Igen, nagyon tolja még az autó Mögötted magát. szerintem szendelni fog, On your right. figyelj. Vagy hadd Bent van, szendeljen. bent van melletted. Hold your line, hold your line. You're on the left. Kettő Three is, wide. szélesen Right fordulj. side, two Szép. wide. Clear on the right. 40. Inkább 4, belefékeztem. Szép. 7. Mert láttam, hogy Igen, beszement. igen. Lehet, hogy a Golf R is utolér a féktávig. Egyelőre csak közeledik. Jó, semmi, nyugi. Nekem még van kettő. Köszönöm. 26. Add ide. Gyere. Eddig szép, csak így tovább. Fueling up Most now már should tapad az get us to the autó. finish. .719. És el is szóltam magam, mert az egyesben megcsúszott féktávon egy picit. 2-3 kör kell neki, mire rendesen bemelegszik minden kerék. A mögötted lévő autó nagyon bátor féktávokat vesz, és ott rádesik, viszont kigyorsítása meg nem jó. Add ide.
Majd lassan számíts rá, majd lehet, hogy be fogja dobni Oké. valahol. The car in P3 just hit the fastest lap. 34.226. 36.187. That was your fastest lap of the session. Most egy picit leráztad. Ja, a Elronthatta. pálya végén vagy hibázhatott egy picit. Igen, igen, Well, far igen. ahead. Figyelj, figyelj, Go left. kifelé, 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 azaz. Itt is kicsúszott, erőlteti nagyon, ő el fog fogyni. Mögötted. Üdvözlök minden most becsatlakozó nézőt. Watkins Glen 6 órás verseny, és Maros Geri vezet. Hypercarral megyünk, egy Cadillackel. Nem maradtatok le semmiről, kb. 5. kör. 4. kör. Szurkoljatok nekünk. Thirty-six point five four one. Most rád ragadt. Meg lesz egy lekörözött előtted. Eddig szép. Lekörözöttre vigyázz. Nagyon szép. Nagyon kevés az FPS sem, hozzá kell szokni. 50 és Ó, 60 között vigyázz, mozog. ott lesz egy óriás csapat GT3. Ha úgy van, majd inkább vigyázz, kifelé, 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 szép. Nem mondta a spotter. Óvatosan. Szép. Nem tudom, Vigyázz! baszta. Úristen, azt én se láttam. Ez olyan szület.
Villogjál nekik. Szép. Porsche figyelt. Keresztezd le. Szép. Most van egy pici gap, ott lesz majd a következő csapat. Ja, ez itt a veszélyes. Az ott nagyon veszélyes, igen. Nagyon szép. Az még meg lehet, csak villog neki. Nem lesz meg, nem lesz meg. Engedjed. Kívülről ez a szép. Nagyon szép. Pont jól jön ki. A mögöttünk lévőnek meg szerintem pont rosszul. Ő is beszúrta neki. Most megint egy nagy csapat. Vigyázz, lassan fék, füst van. Nem látok autót forogva. Oké, tiszta. Ott az egy nagy kavalkád Viszont a slow lesz. car left. Igen. Ez a 4 valószínűleg meg lesz a célegyenesben. Vigyázz, lent, ez az. Bent lesz melletted. Bent lesz melletted, figyelj, mert itt cikázik. Melletted van kívülről. Szép, nagyon szép. Nagyon szép. Villogjál neki. Szép. Ezt elrontottam. Elúszott, vigyázz. Most nem tiszta. Most jönnek, most tiszta talán. Tiszta. Igen, csak sebességbe kellett volna tenni az autót, most Vigyázz, buktam ezt jönnek. megint. Igen, látom a izét. Jönnek. Ez az. Muszáj boxba menni. Igen, bal első kerék ki van törve, azt látom, óvatosan. Ú, egy pici házot megfogtam és onnan eldobta. Igen, láttam. Ó, hát bocsi. Semmi baj nincsen. Vigyázz a fűvel. Jönnek kívülről. Előttünk volt, az is benne lehetett, mert ő is kiment a pitbe. Aha. 2P2. Ne villogjál, hát itt félre vagyok húzódva. Még egy P2 jön. Ó, sajnálom. Semmi Bocsi. gond nincsen, Geri, semmi gond. Ez benne van. Nagyon hosszú Ez még. full az én hibám volt, kicsit
hagynom kellett volna, hogy kiérjünk az egyenesbe. Nem akartam azt a gulfosat elengedni annyira, olyan messzire. Hát egy 6 perces required repair. Az nem olyan nagyon sok. Akkor hozok vizet magamnak Jó, jó. addig. Oksi. Persze nyugodtan. Addig hoztam nektek egy másik hypercart, szintén egy Cadillac-et. Újra itt üdvözöllek, Döme. Jó, hogy jöttél. Igen, újra itt vagyok. Elment az internetem az előbb egyébként, sajnos, amikor ott megszakadtam. Megint ez ami volt a 24 órás Le Mani futamon, ugyanaz a jelenség volt, hogy ment, ugye láttátok a stream, meg beszélgettünk, meg minden tök oké volt, és akkor betöltöttem magát a játékot, meg a sessiont, és a 50-60 autó megint kikresseltette a netemet, meg a streamet. Úgyhogy most egy picit még hangoltam rajta, úgyhogy itt vagyunk újra. Sajnos pont összetörte az előbb Geri. Úgyhogy most benn vagyunk a boxba, 6 perces javítás. Úgyhogy most hoztam itt nektek egy... Igen. Igazából nem a gép hal meg sajnos, vagyis hát nem, annak örülök, hogy nem a gép hal meg, hanem maga az internet kapcsolat, vagy én nem is tudom, mert annyi történik, hogy eldob a router. Azt tudom elképzelni, pedig már most direkt kábelre kötöttem, mert eddig ilyen powerlinket használtam itt a számítógép és a router között, de most direktbe kötöttem már egy rendes UTP kábellel, de nem oldja. Igen, az élő közvetítés, meg az, hogy magasra van felvéve viszonylag a grafika, hogy szépen tudjam nektek prezentálni magát a játékot, ne ilyen, ahogy Imrász Gábor fogalmazott, sárga kocká, vagy sárga kazettás PlayStation, vagy Nintendo, vagy mi a túró feelinget hozzon a játékélmény, és emiatt ott megkressel a netem, majd próbálok beszélni a szolgáltatóval, hogy hát, hogyha lehet egy erősebb konfigurációt ide hozzánk tenni, vagy esetleg azt is el tudom képzelni, hogy maga a router egy idejét múlt darab, mert szerintem mióta itt lakunk, azóta, vagy nem tudom, 8 éve, azóta ez a routerünk van, ha jól emlékszem. Úgyhogy az se biztos, hogy az képes arra, hogy ezeket az adatforgalmakat megfelelően... Igen. Ahogy mondod. Jó lenne, annak örülnék, ha a Telekom szponzorálna bennünket, mint csapat. Hoztam egy hűvös üdítőt, Ezt jól tetted. beveszem a gyógyszereimet. Hát az segít. Nagyon elrontottam. Még van lehetőség így javítani. Hello, Bozsi, köszi! Nézd, de megpróbálhatjuk az indikárt is. Igazából ugye a contentek meg vannak hozzá, csak magát az autót kell megvásárolnom. Megpróbálhatjuk, én próbáltam ott azt a legerősebb dollara IR 16 talán, azt hiszem az a kocsi. Nekem annyira nem jött be, de megpróbálhatjuk, abszolút benne vagyok.
Amúgy abba is nagyon szívesen. Van egy fél perces optional repair, azt is kivárjuk. Persze nyugodtan, hát már most a 6 percet megvárjuk, akkor nyugodtan persze megvárjuk azt a fél percet. Legyen teljesen top az autó. Oké. Ha kész vagy, akkor szólj el, és akkor visszarakom a kamerát, mert addig itt tettem be másik autót, hogy legyen mozgás a pályán. Oké. Még akkor így másfél perc, 1 perc 40. Jó, szuper, oké. Én is remélem, Döme, és nagyon várlak már vissza, hogy játszunk közösen, mert már most nagyon-nagyon régen nem. Nagyon-nagyon régen nem voltál. Igen, de még rég játszottunk. Igen. Rég is hallottuk a hangod. Az így van. És az nagyon megterhelő. 3 hét egy huzamba. Éjszakába. Hát azt elhiszem, hogy unod a banánt. – 50 másodperc. Hát jó, csak hogyha éjszakázol, akkor... Oké, Geri. Éjszakázol mindig, akkor az elején valameddig elmegy, aztán utána felborul az embernek a bioritmusa, és utána nagyon meg tudja zavarni így az életet. Fél perc. Oké, meg hát akkor nem tudunk esténként együtt menni. Most ezt ilyen viccesre véve a figurát. Keresem itt az Anger Team, itt is vagyunk, rajtad újra. Na, akkor vissza Gerire, és akkor 10 másodperc. hamarosan kész az autó, és akkor megpróbáljuk újra. És hajrá! Beröffent a V8. Így van, ahogy mondod. Főleg hát ugye az, hogy ott az amerikaiaknál akkor éjszaka van, ővelük sem lehet úgymond játszani, és a kora délután pedig még ott, mikor nappal van, vagyis hát akkor ők pont dolgoznak, és mire jönne az éjszaka, hogy ők az eleje el tud kezdeni játszani, meg ugye az európaiak becsatlakozni, addigra meg már mennet kell dolgozni, úgyhogy igen, az kellemetlen. Hát majd kialakul ez is nálad, aztán majd akkor beáll a rend ezen a téren is. Gumira figyelj, Geri. Igen. Azért nem akarom túltolni itt a kapkodást. Hát már most már nem kell kapkodjunk sehova. Csak szépen tisztán. Öt kör hátrányban vagyunk jelen pillanatban. Sajnálom. Semmi gond nincsen. Semmi gond nincsen. Nem tudom, hogy fog változni a pálya, de most nagyon trükkös. Főleg az egyes kanyar, meg a sikán. Többinél amúgy is óvatos az ember, de azokba eddig lehetett dobálni. Most annyira nem lehet. De kedves, hogy nem húzta be teljesen szűkre.
Most viszont széttiszta a pálya előttünk szerencsére. Egy darabig az lesz. Igen. Egy óra és 39 másodperc telt el eddig a futamból. Hát a időzítő szerint 5 óra 34 perc van még hátra. De akkor lehet, hogy a izét is számolja, tudod, a fél órás practice-t. Tehát a teljes Nem, annyi van még szerveridő hátra. 5 óra 30 perc van még hátra, tehát fél óráig Igen, fut igen. a verseny, igen. Igen. Japa, Szia, drágám. nem versenyzel? Gergő megy most. Jó. De addig tudunk játszani. Persze, egy picit mindjárt tudunk, jó? Na, Geri, nyomjad. Ügyesen, akkor kicsit kiszállok, aztán Oké. akkor jövök vissza soká, oké? Oké, Na, addig, nyugodtan. kedves nézők, nézzétek Gerit, milyen szuperül megy, hagyom itt a streamet, és Geri, te meg tarts szóval a nézőket. Igyekszem, tudod milyen Tudom, bőbeszédő csekves vagy. vagyok, Azaz. igen. Na oké, na érkezek vissza. Szervusztok Oké. addig. Én nem látom a anti-chatjét, úgyhogy sajnos reagálni nem fogok tudni, hogyha bármi akció van a chaten. Igyekszem minimalizálni a kárt, amit okoztam.
Próbálok inkább biztonságosan elmenni a GT3-asok mellett. Mint hogy kockáztassam mindkettőnk versenyét ismét. Szerencsére szépen figyel mindenki most. Ez talán nem kellett volna, ez nagyon erőszakos volt, bocsi. Más szögbe sikerült érkeznem ebbe a sikánba. Nagyon rosszul jött ki. Nagyon nem jó, hogy eltűnt az autó. Az a P2-es kicsit veszélyes így. Megint megcsináltam a bajt, pedig nem volt szándékos. BMW visszahúzott rám, nem kellett volna betolnom oda az autót. Szegény P2-es nem volt szándékos. Tudod, jobb is, hogy nem tettem be az autót. Itt ebben a kanyarban esik le legjobban az FPS sem sajnos. De jó, hogy figyelsz, köszi. Még belefékeztem, mert ebből volt már baleset. Ilyenből.
Most vagyunk nagyjából a stintnek a harmadánál. 11. körben. Még egy 18-19 kör hátra van ebből a stintből. Ez a GT majdnem elvitt hátulról, az a sárga. Jó, nem értettük meg egymást, de szerencsére nem lett belőle baj. Jó, és utolértem mezőny eleje minket ismét, sajnos. És neki már könnyebb is az autója jóval, ő a stintje vége felé járhat. De minimum a második vagy a harmadik harmadában már. Meg is kaptuk a kék zászlót, és itt belső íven elengedjük. Hadd menjen. Elveszem, ha már ennyire nagyon villog, bár nagyon messze volt még. Legalább a GT3-asoktól vissza sikerült venni egy kört. Azt hiszem, de nem, még nem.
Nagyon-nagyon nehéz, amikor egy GT3-ast előz egy P2, és én pedig őket. De ez most szerencsésen kijött. Vagyis hát szerencsésen jött ki. Köszönöm szépen. Elértünk a stint feléhez. És már lassan meg kell kezdeniük majd a kiállásokat. Így van, ki is. Lassan mennek is ki. 30. körben van a vezetőpilóta. A szintjében. És hát a versenyben is, mert most az még így az első kiállások előtt egy és ugyanaz. Jaj, de nagyon kedves. Köszönöm szépen, nagyon. Úgy érzem, kezdünk beleházódni így mezőny szintjén abba, hogy mi a dinamikája itt az autóknak és az elengedéseknek. Sajnos az elején elkövettem egy nagy hibát, utána egy kisebbet, annak nem lett komolyabb következménye, és most jön a vezetőpilóta box kiállásra. Most van kint a boxba, úgyhogy most visszavesszük azt a kört, amit kaptunk tőle az imént. Itt extrémen kell vigyáznom, mert itt dobtam el az autót. Ezt most sikerült nem elkapkodni. Elértük a 4. pilótát. Szerintem ő most ki fog jönni boxba. Nem. Köszönöm szépen. Vagy spórol.
Vagy történhetett vele valami. Köszönöm, nagyon figyelt a P2-es. Demeter_Racing gifted Köszönöm sub a mindenkinek tier az 1 for the Rose együttműködést. Alacy 83. Nagyon kedves volt ez a társaság. Nem voltam benne biztos, hogy figyel a Porsche és kívülre. Nagyon nehéz, mert egy pillanat alatt úton lehet a GT3-as autókat érni. És önhibáján kívül is. Még a spottere nem szól, én már mellette vagyok, és meg is van a baj. El is érkeztünk a második harmadának a végéhez a stintnek. Forgalomban nagyon hamar megy az idő. Én most is úgy értem oda, hogy nem tudta, hogy hol vagyok. Majdnem meg is lett a baj. Utolsó pillanatban észrevettem, már akkor féken álltam. Ott nagyon-nagyon nehéz előzni, elmenni a lassabb kategória mellett. Jó lenne, hogyha nem gyűjtenék több hibapontot, mert én a hibátlan versenyeket kedvelem inkább, mint a nyeréseket. Becsúsztunk a Mercedes mellé, annyira figyeltem a másik pilótát, hogy mit csinál. Szerencsére nem lett baj. Úgy látszik, ez most itt a szerencse versenye nekem. Vagyis hát részemről, ő pedig boxolni fog. Nagyon nehéz a box, bejárhat is.
Elengedjük a hatodikat, nem akarom föltartani. Úgy nem versenyezni neki mindenkivel. GT-sek itt nagy harcban vannak. Nem is tudok így elmenni mellettük. Hú, nagyon kedvesen figyelt, köszönöm szépen. Ellentétben vele, ő erőszakos volt. Ahó. Hello, hello. Szia Laci, üdvözöllek, ha még itt vagy, igen, full fókuszban van Geri, csak most ez egy ilyen Cadillac kinézetű fókusz, Ford Focus, ha érted, amire célzok, és Demeter, Így van. és Demeternek pedig írtozatosan szépen, nagyon szépen köszönjük, és nagyon-nagyon megtisztelsz, hogy újabb előfizetést ajándékoztál itt a nézőknek, azon belül is Rózsa Lacinak, és már csak egyre vagyunk egy újabb mérföldkőtől, hogy 10 darab előfizetésünk, vagy ilyen szabunk legyen a csatornán. Úgyhogy csak így tovább, hajrá! És köszönjük szépen! Én kaptam közben egy nagyon-nagyon finom kávét, úgyhogy azt fogom itt szürcsölgetni menet közben, miközben figyelem, ahogy milyen szépen mész. De úgy látom, megint bekerültél már a forgalomdarálóba. Ez már a sokadik daráló. Közben volt már az eleje a pitben. Mi pedig a Stinkt végén járunk. Vége felé, még egy 5-6 kör van, így egyenesben megnézem. Gumik állapota? 6,1 kör. Teljesen jól vezethető, nem tudok tempót autózni igazából. A forgalom A miatt. forgalom miatt, így van.
és nagyon-nagyon nehéz, a mezőny kezd belejönni kezdi felvenni a dinamikáját a különböző kategóriáknak. A ritmust, aha. Az a nagyon necces, amikor P2 előz GT3-at, én meg őket. Aha, igen, Az igen, igen. tud nehéz lenni. Azt elhiszem. Nem kérek, köszönöm szépen, nagyon kedves vagy. Ő versenyezés kész. Igen, látom, hogy nagyon nem szeretné, hogy elmenjél mellette, és melletted van egyébként belülről még egy GTP, úgyhogy arra figyelj. Igen, őre Cadillac. figyeltem. Ügyes vagy, szuper. Csináltam még egy incidenst, úgyhogy most már 6 pontunk van. Mindet én készítettem elő neked. Köszönöm A szépen. következő... Vigyázz. Jó, kikerültek. Óvatosan. Túl hamar váltottam vissza. Óvatosan. Jönnek mögötted. Szia Laci, igazából nagyon semmi, nem tudom, újdonság vagy fejlemény nincsen. Geri kezdett, Geri rajtolt, Geri kvalizott. Sajnos volt egy hibánk az elején, úgyhogy ott egy 6 perces javításra kényszerültünk. Úgyhogy most 5 kör hátrányba zárkózunk vissza a GTP mezőnyre. Kb. Ez a hír, ez az info, itt tartunk, és nem tudom, eltelt kb. Egy 3-4 óra, vagy valami ilyesmi a versenyből. Hát több mint egy óra. Több mint egy órának, köszi akkor a pontosítást. 1 óra 4 perc. És szeretnék visszazökkenni a zen állapotomból, mert annak köszönhetőek a hibák. Na, Hogy nem zökkenj abban vissza. tartózkodom. Zökkenj vissza, miutolom a mikrofont. Nem kell. Ja? Akkor nem beszéltetlek. Nem, a saját előzési bénázásaim okozzák ezt a sok hibát, mondjuk így. Full Még fókusz 4 körre Gerinek. elegendő üzemanyag van. Hajrá. Igen, full fókusz Gerinek, közben itt majd ha beszélek hozzátok, akkor mute-olgatom közben a Discordot, nem akarom zavarni, mert tudom egyébként most csak mondja, hogy nem zavarja, hogy beszélek, de tudom, hogy zavarja, hogy beszélek, mert amikor Discordon mi is beszélünk és közösen fenn vagyunk a csatornán, az általában őt szokta zavarni, úgyhogy ez csak így, majd hogyha beszélek, vagy írtok, vagy így beszélgetünk, akkor majd mute-olgatom őt. Annyi tapadási előnyünk van, hogy kívülről meg lehessen csinálni ezt az előzést. Igen, meg leszorító erőben is több. Igen. Hát összességében jobb a tapadás.
Ott az egy technikai hiba lehetett. Igen, valami olyasmi lehetett. Én láttam a füstöt még ott a felfelé vezető íven, hogy füst van. Én azt már nem láttam. Itt lesz a Vigyázz, füst másik le van áldozata. szakadva, le van szakadva az eleje. Neki az kuka. Ő volt a füst másik áldozata valószínűleg. Biztos vagyok benne, hogy így történhetett a helyzet. Így, hogy egy kicsit befelhősödött az idő, nagyon nehezen látom az autókat a távolban. Kettő környi üzemanyagom van még. ,7, úgyhogy még 2 tudok menni. Megint a kedvenc helyemen éhek utol mindenkit. Semmi gond, azt nyugodtan ilyenkor vedd el, aztán az egyenesbe elmegyünk mellettük. Az 1-2-3 másodperc mínusz az nem hiszem, hogy olyan egetverő ilyenkor, hogyha azt beleemelsz. Hát azt történik, nagyon más nem tudok csinálni. Igen. Meg ráadásul be is szűkül a pálya, és ugye ők is csúsznak, másznak, dirty airben vannak, úgyhogy jól csináltad. Csak így tovább. Igyekszem tanulni a elejéből. Semmi baj nincsen. Ő azért behúzta. Láttam, hogy nem nagyon akart róla tudomást venni, hogy ott szeretnél elközlekedni belső íven. Nem, ők nagyon versenyeznek egymással. Teljesen érthető egyébként, tehát hogy abszolút Jaja. értem, amit csinál. Hát tudod így is, tehát hogy az a iratlan szabály, hogy a gyorsabb pilótának a felelőssége, hogy úgy előzze meg, hogy se neki, se a másikon ne legyen baja. Így van. Na, most... Döntsd el. Köszi. Volt egy 2 cikázás. Végén jövök. Pit. Hogy azt is lehet mondani, hogy in. Az a rózsaszínes fehéres kedileknek egy hosszabb nagy szervíz van éppen folyamatban. Szegényeknek.
Az eleje az nincsen meg a gépjárműnek. Valószínűleg a lengőkarok és egyéb alkatrészek is sérültek. Úgy most nekünk tiszta az autó, nem akartak javítani. Ez szuper. Már csak a tankolásra várunk. Pont majd egy csapatautó most húz el melletted. Nagy tiszta pálya, most megint jönnek GT3-asok. GT3-asok közé fogsz, meg jön egy Hypercar is eléjük kijönni, óvatosan a hideg gumin a kivezetőn. Hopp, volt egy megforgás, meg szerintem azt elébe is csapta. Az Hypercar volt. Na, a gumi 76 a bal, 75, 78 a jobb. Első. Az jó, Ali. szép. Ha-ho, Sziasztok. szerbusztok. Ali. A hátsó az 78%-os, úgyhogy Hogy álltok? teljesen jó. Hát most 1 óra hossza telt el, kicsit több, mint 1 óra hossza. Aztán most a jelen pillanatban a 12-ek vagyunk még mindig? 12-ek, igen. Hány GTP van? 15 vagy 16, valami ilyesmi volt. Na. Mi most Nektek fejeztük vége? be. Na, gratulálok. Ügyesek vagytok. Köszi. Gratu. Harmadikak lettünk. Na, nagyon Nagyon szép. szép, nagyon szép, gratu. És a 34-ről indultunk, és ezt úgy képzeljétek el, csak röviden elmondom, azt nem zavarunk. Full erőből. Az Tempóból. igen. Na, de ügyesek Full vagytok. tempóból. Tehát nem az, hogy persze nyilván voltak balesetek is, de hogy önmagában az, hogy így előre jöttünk, ez full tempóból, hibamentes verseny, nem kaptunk X-et. Mármint, hogy drive-thru-t. Parádés volt. Nagyon És ügyesek stream meg, vagytok. amikor leintés után 1 percet elment itthon az áram. Bam. Úgyhogy a streamben el se tudtam köszönni semmi, de már nem indítok azért új streamet. Na, tök jó. Gratulálok, nagyon ügyesek vagytok, Na. hajrá. Hajrá srácok nektek is, Hajrá! Ügyesen. ügyesek legyetek. Köszönjük nektek meg jó pihenést. Köszi. Büszkék Sziasztok. vagyunk rátok. Sziasztok! Ciao. Szia Marci, ciao, köszi még Ali. egyszer. Sziasztok. Büszkék vagyunk rátok. Köszi, ciao. Na hát, mint hallottátok, a Kriszék befejezték, és nagyon ügyesek voltak, úgyhogy innen is még egyszer gratulálunk nekik a 3. helyezéshez. Nagyon büszkék vagyunk rátok. Ilyen kedvesek, hogy beköszöntek. Igen, nagyon kedvesek, hogy bejöttek. Meg hát És nagyon... hatalmas gratula innen a cockpitből is. Igen, én is még egyszer innen is kívántam nekik sok gratulációt, és nagyon büszkék vagyunk rájuk. Azt írja Laci, hogy lehet példát venni. Értettem, főnök. Hát ez csak neked szólhat. Úgy szoktam mondani, ma én vagyok a szarhordó. Tényleg a Nordschleife-én az utolsó 3 OH etapomban kevesebb hiba volt, mint itt az elsőbe. Jövő semmi probléma, ne ostorozd magad, ez bárkivel, bármikor előfordul, megesik, nagyon rövid a pálya, nagyon-nagyon sokan vagyunk rajta, még nagyon hosszú a verseny, meg hát most ülünk benne éles versenybe, ilyen endurance futamon, elsőnek ebbe a Hypercarba, hát most nincs ebből semmi. Majd megyünk még 100-at, meg 100 000-et, és akkor Ja, persze. úgyhogy ne ostorozd magad, hanem csak mindent jól csinálsz, nyugi. Hajrá!
Hogy az a izébe fogja tenni neked melléd, BMW. Igen, beengedte. Hagyom is, igen, Jó, jó. láttam, már Oké. föltartottam, Szép, csak szép, oké. én is föltartás alatt voltam. Igen, láttam, De ha hogy már fékezett. a Merga nem nagyon volt előzékeny. Megbeszéltük, az a lényeg. Azt nézem, hogy ő hogy elkerüli a rázóköveket, erre az utolsóra teszi csak itt rá. Lehet, hogy fél tőle, mert meg tud ott az a rázókő viccelni nagyon könnyen, hogyha Igen. rossz szögbe találod el. Én is a gyakorlásokon többször falat fogtam itt a busz megállóba, rosszul eltalált rázókő miatt. Kitekerte a kormányt a kezedből a force feedback. Mondod, ahogy mondod, oda is vert a kézfejemnek, vagy kétszer. Köszi, hogy figyeltél. Nem akartam elkaszálni. Igen, Porsche nem figyelt, vigyázzon egy Hyper. Íjjaj. Vigyázz, melletted van. Megint a türelmetlenségem, pedig ez nem jellemző.
Kellemetlenség az leginkább rám szokott jellemző lenni, és nem rád. Mondhatjuk, hogy elantizom. Ja, ahogy mondod, igen, igen. Beborult. Óra 15-ig látom az időjárás előrejelzést, esőt nem mond egyáltalán. És a páratartalom az végig konstans ilyen 70% fölött egy picikével. Oké. Köszönöm. Szívesen. Ez a hosszú jobbos kanyarhoz a legjobb előzésre. Jó, itt is mi van itt előttünk? Úgy lesz, Laci, hogy most Geri 3 órát levezet egybe, és aztán utána én fogom a második 3 órát levezetni egybe, pilóta csere nélkül, mert Gerinek estére programja van, aztán így beszéltük meg, hogy akkor ő kezd, és én fogom befejezni, szóval hát még kb. Egy olyan 1,5 óra múlva, vagy valahogy fogok beülni. Vezetni, úgyhogy addig nyugodtan fellélegezhetsz még meg egy picit. Nem tudom. Ehetsz, ihatsz, és akkor majd látni fogod, hogyha én beülök. Mindenképpen próbálok majd menni egy jót, vagy igyekszem hiba nélkül lehozni, aztán majd meglátjuk, hogy mit hoz a versenynek a második fele. Még azért nagyon-nagyon sok van, hát még a felén, nyilván még a felénél se tartunk. Még ahogy telt el kb. 1,5 óra, nem tudom pontosan, hogy kb. Mennyit telt el belőle. És akkor majd meglátjuk még, hát sokan hibázhatnak, nem tudom, hogy tudjátok, hogy cserélgeti a többi csapat a pilótákat, ott milyen erősségű pilóták lesznek, ott fognak-e hibázni. Ezt nem tudjuk előre nyilván. De majd igyekszem hozni a legjobbamat. Az estén még el tudtál volna indulni, Laci, pont tegnap beszélgettem Tibivel, neki se volt párja, vagy neki sincs párja, mert Perger Balázs meg Bogár Ádám egyikőjük se ért rá, akivel együtt szoktunk négyen, vagy együtt mentünk most a legutóbb, hosszú távú 24 óráson.
és mondta tegnap Tibi, hogy ha szóltál volna, hogy nincs párod, meg így esetleg este ráértél volna, akkor nagyon szívesen indult volna veled. Mögötted egy megforgó autó, P2. Még P2? Mm. Meg behúzta elém? Nem tudom, hogy melyik volt az. Lehet, hogy az volt. Nem lehet sajnos döme egyedül, minimum 2 pilóta kell hozzá. Különben most itt Antival csaphatnánk külön autóban. Igen, 6 órás már 2 emberes. Azt hiszem, hogy nevezhetnétek, csak nem tudnád kivitelezni a beülést, mert ugye ki kellene lépni és be kellene lépni, hogy át kellene lépni a másik accountra. Ha csak nincs 2 gamer PC-d egymás mellett. Szinte egy harmadán vagyunk túl. Stint 1/3 vagyunk túl. Igen. Mármint, hogy akkor a versenytáv 1/3 vagyunk túl? Nem, az én stintemnek Ja, most ja. a másodiknak. Oké. 3 stint lesz egyébként? Vagy mennyire jött ki kb. 1 stint? Annyira fog kijönni, szerintem. Meglátjuk, mert az elején ugye volt majdnem egy 10 kör a baleset előtt, úgyhogy kíváncsi vagyok. Utána lementem egy egész stintet, ez most a második. Meglátjuk, hogy jön ki, most meg 1,5 óránál. Járunk. Igen. Oké. És egyébként nem tűnik fel, azon kívül, hogy izzadok és büdös vagyok. Azon kívül nem tűnik fel. Az jó, annak örülök, ha még eddig nem fáradsz. Az ilyeneket muszáj elvállalni. Igen, Laci, azt én is adnám, de azt az endurance versenyt, azt NASCAR autóval kell teljesíteni, azt is tegyük hozzá. Az úgy lenne igazából fun, és egy ilyen, ahogy mondod, egy ilyen 12 órás. Szerintem ott legalább 12 versenyzővel kellene nevezni, és akkor az 1 óra hosszát egy ember levezeti, és annak kakó kiflivel. Egyedik. Bocs, Visszajöttünk 12-nek. igen. Kiállt az előttünk lévő boxba. Gondolom kötelező kiállás volt, üzemanyag miatt. Hát azért szerencsére nem döme, tehát hogy azért nincsenek olyan hosszúak az IES futamok, de egyébként azok is nagyon megterhelőek. Nagyon-nagyon kíváncsi leszek amúgy, hogy jövőre, ha benn marad San Diego, akkor ott benne lesz az IES-be, mert ott épp Lacival beszéltük, hogy egy teljes táv, ott van 76 kör, vagy nem tudom mennyit kellett volna, már nem emlékszem pontosan. Hát az gyerekek. Azt meggondolnám kétszer, hogy azt a futamot lehet, hogy kihagynám.
Annak kéne pilóta cserhésnek lenni. Épp igen, azt írta Laci, csak kinémítottam magamat, nem akarlak zavarni, hogy így beszélgetünk hosszabban, hogy azt mondta egy 12 órás NASCAR autóval San Diego-ban. Az biztos, hogy meghalnánk, de benne lennék. Fókuszba lennék veletek. Én nagyon szeretnék dömeindulni jövőre is. Remélem a csapat egészben lesz még jövőre is, és mindenki kitart a NASCAR mellett, meg a versenyzés mellett, meg a szimulátor mellett, és nem csak az akarat, hanem az élet is így fogja rendezni mindenkinél. És én nagyon szeretném, hogyha jövőre nem is egy, hanem 2 csapattal tudnánk indulni, 2 teljes értékű csapattal. Türelem. Óvatosan, mögötted jön egy Hyper. Igen, az az első. Vigyázz, vigyázz, mert ott bent van melletted. Csak türelmesen. Villog is nektek a Mustang. Igen, meg 2 oldalra palacsintáztuk be, és összegyűjtöttem egy off-tracket miatta. Semmi baj. Mert hát tudod, vagy tudjátok, kedves nézők, meg hát beszélgettük már itt ugye sokszor is egymás között azért javarészt most itt a csapattársak is itt vannak velünk a chaten meg a streamben, itt az Apex Line-ból, és hát nagyon szeretném már, mint amit arra szeretnék most még egy gondolatot ráfűzni, amit itt Döme kérdezett, hogy a jövőre is megyünk-e az IS-ben, hogy ezt az évet most azt hiszem Lacin kívül minden csapattagnak az első éve az IES-ben, ugye ez a nemzetközi NASCAR bajnokság, amiről most szó van, vagy amiről most beszélgetünk, és, és ezt úgy fogtuk fel igazából, hogy szerettük volna megismerni a közösséget, szerettük volna kitapasztalni, hogy a jelenlegi tudásunk a mezőnyben mire elég, és nyilván évről évre változik ez a mezőny itt az IES-ben, mert tavaly ment Szalavics Joci, meg Laci is ezen a sorozaton, és hát elmondták, hogy azért tavalyhoz képest is rengeteget változott, de azért nyilván a mag az ugyanaz, és szerettük volna feltérképezni, ahogy mondtam, és jövőre, ha most nem annyira jól sikerül, vagy nem úgy sikerül, mint amit terveztünk, akkor se leszünk csüggettek szerintem, és ezt mondhatom az egész csapat nevében. Aztán jövőre én nagyon-nagyon szeretném, hogyha újult erővel, meg ezzel a sok tapasztalattal, amit már idén szereztünk, meg még fogunk szerezni itt az IS-ben, meg alapvetően az iRacing NASCAR-ra kapcsolatban, hogy akkor azt jövőre megpróbálnánk egy picit jobban kamatoztatni, egy picit jobban erőteljesebben felkészülni, meg a tapasztalatok alapján jobban felépíteni a stratégiákat, stb. És egy erősebb, hát nem tudom, ilyen csapatmunkával becélozni egy ilyen top 10-es eredményt. Én nekem ez a vágyálom, így amit az IS-sel kapcsolatban táplálok. Hát, figyelj, ha kitolod minden pályán Lacit, akkor valószínű, hogy a harmadik, negyedik futam után kapsz egy bant a szervezőségtől, mert hát aki követi, meg látja, nézegeti, és ebben is igazam a Lacinak, hogy azutól is kell érd. Szóval, hogy aki követi, meg nézi itt a futamokat a csatornánkon, és esetleg vissza-vissza nézegeti YouTube-on, az láthatja, meg tudhatja, hogy sokszor mondom, hogy így szétbüntettek, úgy szétbüntettek, sokszor nagyon-nagyon pici manőverekért, és nyilván nem szándékos manőverekért. Úgyhogy aki szándékkal csinál ilyeneket, az nagyon hamar a ligán kívül találja magát.
nem tudom, mondtál-e bármit is, egy picit némítottalak, mert voltak itt kérdések, aztán azokra Nem, válaszolgattam, semmit, oké. koncentrálok. Jó, hajrá, nem akarlak zavarni. Ja nem, csak hogy nem mondtam semmit, mert koncentrálásban vagyok. Oké, Mondhatnám, hogy fókuszba vagyok, de abba ti vagytok a Lacival. ez így van, így van. Igen, Joci is visszatért a játékba, aztán úgy egyeztünk meg, amikor volt neki az a problémája ott az életében, hogy és nem tudott játszani, hogy akkor, amikor majd újra fog tudni jönni, akkor természetesen várjuk szeretettel itt a csapatban, meg így a közösségbe, úgyhogy ez így is történt, és akkor így, amikor ideje engedi meg, amikor tud, meg van kedve, akkor jön, és akkor általában egyébként ilyen heti egy klasszát szokott, vagy így eddig az ott a tendencia, hogy egy-egy klasszákat jött, meg egy nis futamot jött velünk, így közösen, általában csütörtökön. Nagyon szeretném látni, Döme, hogy hogyan fog majd rottyanni az a Coca-Cola. Szívből kívánom neked, hogy jöjjön össze, meg sikerüljön. De arra egyébként én is pályázok, vagy hogy mondjam, tehát, hogy hosszú távon nekem is a céljaim között szerepel, hogy nyilván, ha nem is a top splitben vagy a tetején, de valahol egy szép eredményt elérni. Kb. Úgy, mint ahogy nem tudom, törekszek arra, hogy nem Coca-Cola, bocsánat, a NASCAR Cup Series, amit mi tudjátok klasszának, vagy klasszáként szoktunk emlegetni, hogy abban is törekszünk ott egy ilyen overall szép eredményben, meg ott is van cél, hogy majd az év végére mit szeretnénk elérni, vagy szeretnék elérni, ugyanígy megvan ez a NASCAR iRacing Series-ben tudjátok a NIS, amit minden héten szintén szoktam közvetíteni, és szoktunk rajta versenyezni. Ott is nyilván megvannak ezek a célok, és hát a Coca-Cola, ami, hogy esetleg van itt olyan ember, aki nem tudja, itt a NASCAR, az iRacingen belül a NASCAR-nak a csúcsa, ott lehet úgymond profivá válni, ehhez nyilván nagyon magas iRatingre van szükség, hogy a leges-legelső splitbe osszon be a játék, és ott nagyon-nagyon jó eredményt kell elérni ahhoz, hogy ez teljesülhessen, és hát szerintem minden NASCAR-ban, vagy bármely kategóriában, osztályban versenyző pilótának, aki ezt a szimulátorozást komolyabban próbálja csinálni, vagy komolyan veszi, nyilván az a célja, hogy profivá válhasson, és ezt most nem úgy kell kezelni, hogy akkor itt majd éles licenszerződést fogunk kapni, vagy fog kapni ez az adott pilóta nagy NASCAR csapatoktól, és akkor majd ő ott fog tudni versenyezni, hanem ez csak egy ilyen kis badge, ami nagyon jól tud mutatni, meg egy ilyen az egónak, meg hát most nem szeretném mondani, hogy még minek kedvez, itt így a virtuális térben, hogy ott van melletted, hogy nem jogosítványod van, hanem egy ilyen profi jogosítványod, és az nagyon szuper teljesítmény szerintem. Úgyhogy nyilván mindenkinek ez a célja, nekem is ez a célom, és ezt szeretném én is ugyanúgy, amit Döme ír föl, építeni szépen évek alatt, úgyhogy ha nem is lesz profi jogosítványom, nyilván ez a vágyálom, de hogyha abban a ligában, a Coca-Cola ligában egy szép eredményt sikerül elérni, arra nagyon-nagyon büszke leszek, úgyhogy majd az a hosszú távú jövő zenéje. És csak már, hogy most így ezt beszélgetjük, hogy esetleg aki nem tudja,
Ezt nem tudom, Döme, amit írsz, hogy itt ilyen leszerződött, hogyha bejutsz a Coca-Colába, akkor leszerződött csapatok között versenyzel, fogalmam sincsen, de hát nyilván arra nem lesz valószínűleg itt jó néhány évig esélyem, hogy a top splitbe tudjak versenyezni a Coca-Colába, hiszen ahhoz össze kellene gyűjteni legalább egy ilyen 7000 plusz 8000 iRatinget, hogy fixen a top splitbe tudjak versenyezni, és hogy ott tudjam magamat kvalifikálni ahhoz, hogy tényleg ott abban, amit említesz, hogy szponzorált, fizetett pilótaként lehessen versenyezni. És csak itt vissza így az a kis kitérő után, hogy aki esetleg nem tudja, ott a Coca-Colában ott úgy kell versenyezni, hogy mint ahogy rendesen a NASCAR-ban, tehát hogy Truck Series-ben, ugye az a legkisebb kategória, az a belépő kategória Amerikában a NASCAR szériába. Vannak még attól is kisebbek az ilyen arka, meg egyéb ilyen kisebb kategóriák, amiket bevallom férfiasan és őszintén, hogy fejből nem tudok én sem, ahol a pilóták úgymond pallérozódnak, és akkor utána kerülhetnek ide be az official nemzeti szériákba, és ennek a legkisebbje ugye a Cup, elnézést a Truck, aztán utána van tavaly az Xfinity támogatta, volt a főszponzor annak a szériának, idén az O'Reilly. Egyébként, ha jól tudom, akkor ott Amerikában ez az O'Reilly, ez egy olyan, mint Magyarországon a Unix, egy ilyen nagy autóalkatrész terítő, meg forgalmazó cég. Na most ő szponzorálja ez a második osztály, a Nemzeti Ligában, és akkor ugye a teteje az pedig a Cup Series. Ha ezt így csak így elmondtam, esetleg valaki nem tudja, és a Coca-Colában ugyanezeket a lépcsőfokokat végig kell járni, vannak különböző kvalifikációs futamok, meg kvalifikációs, előkvalifikációs szezonok, és akkor ott, hogyha be tudsz kerülni a top 20-ba, akkor feljebb tudsz lépni, meg aztán megint feljebb tudsz lépni, és akkor valami ilyesmi van, de nem akarok teljesen butaságot mondani, hogy akik tavaly benne voltak a top 20-ban, tehát az előző évi Coca-Colában, azok fixen a következő évben képezik a mezőnynek a felét, és a második 20, mert ugye 40 főből áll össze a verseny, meg a mezőny, tehát a második 20 az pedig verseng a bekerülésért, hogy így mondjam. És ugye nyilván az sincsen borítékolva, hogy a következő idényben benne leszel, hiszen akkor az első 20-ban kell végezzél, ha sikerült feljutnod a top 40-be, hogyha ez így mindenki számára érthető. Igen. Döme is megerősíti, amit mondok, hogy a fele alapból bent van, és akkor a másik feléért pedig küzd a nagy, óriás közösség, de hát itt ez szintén nagyon-nagyon sokan szoktak erre nevezni, meg sokan próbálkoznak, úgyhogy... De egyébként, ha jól tudom, pont Gebei Attila mondta, mert ő is mondta, hogy ő is lehet, hogy ha úgy fogja ideje engedni, akkor el fog indulni. Nyilván, tehát ahogy mondom, nem a profivá válásért, hanem csak azért, hogy egy Split 2-be, Split 3-ba egy szép eredményt elérni, vagy nem tudom, bejutni egy ilyen, tudjátok, egy ilyen top 200, top 300, szerintem már az is borzasztóan nagyon-nagyon szép eredmény. És akkor így... szerezni egy jó élményt, hogyha el fogunk jutni idáig, vagy a csapat készen áll arra, hogy esetleg akár többen is kedvet kapnak. Én nagyon-nagyon szeretném egyébként, ha Rózsa Laci is befizetne, vagy elindulna egy ilyen, vagy ezen a Coca-Colán, és így akár többen is tudnánk képviseltetni a csapatot, meg magunkat ebben a szériában, mert annak szerintem az nagyon-nagyon szuper lenne. Egyetlen egy nagyon-nagyon nehéz tényezője van, hogy ugye ez a széria, ez az amerikaiakra van úgymond kihegyezve. Ami azt jelenti, hogy ezek a futamok hajnali 2 órakor indulnak, és hát tudjátok, ilyen 3-4 óráig hajnalban, ami európai szemmel, meg felnőtt emberek, akik családjukat tartják el, vagy dolgoznak, most tök mindegy, hogy milyen munkarendben, vagy hogy mi merre, hány méter, hajnali 3-ig, ahogy írja Döme. Geri, a kutya minden itt neki. Az a Porsche. Remélem nem nagyon sérült az autó. Szóval, hogy az nagyon-nagyon nehéz
itt európaiként ezt abszolválni, meg ezt teljesíteni, hiszen most értitek, dolgozol reggel 8-tól, most egy ilyen átlagos izét beszéljünk, reggel 8-tól 4-ig, 5-ig, és akkor utána hát nyilván arra gyakorolni kell, fel kell készülni, és akkor beülsz egy hajnali 2-től, vagy hajnali 1-től 3-ig, hát azért az nagyon sokat kivesz azért az emberből, meg aztán utána főleg, hogyha esetleg nem tudom, fizikai munkát végez, de még hogyha szellemi munkát, vagy teljesen mindegy milyen munkát az ember, azért az nagyon megterhelő, tehát hogy ez nagyon-nagyon nehéz, úgyhogy majd ezeket a dolgokat is figyelembe kell venni. Viszont, hogyha elkerülünk ide, vagy ez valamilyen formában képbe fog kerülni, és megkezdjük a felkészülést, akkor biztosan, hogy fogok ennek szintén egy ilyen Road to Coca-Cola, vagy bármilyen ilyesmi szériát indítani itt a csatornán, és akkor azt mindenféleképpen fogom nektek is közvetíteni, és akkor azt megosztjuk közkincsé, hogy lássa mindenki, hogy így egy ilyen nagy profi mezőnyben mire elég a képességünk. Le voltam némítva, láttam az incidenset, azt nem tudtad elkerülni, tehát az pont előtted forgatta be az a... Hát még próbáltam is kívülre menni, hogy belül Láttam. bénázzanak, csak azt nem számítottam bele, hogy Megforgatja. hogy pont oda fog csúszni. De nem lett nagy törés, csak megpöciszted. Hát igen, de megkaptuk érte a 4 pontot. Az a legkevesebb, én nem tudom mennyit legyűjteni, 50-et? 36-30-nál jár a bünti, Jó. és 100-nál jár a DQ. Aha, hát az nagyon sok. És most 13-nál járunk, úgyhogy Jó, hát nagyon az- alul teljesítek. Semmi gond, az még nagyon messze van. Hát, figyelj akkor, kedves Döme, én is lehet, hogy akkor bajba leszek, mert leveszem a fejhallgatót, és mint látjátok, nekem se túlságosan sok hajam van, úgyhogy akkor lehet, hogy én is bajba leszek ezzel a dologgal. Jaj, mit nézek? Ez nem volt semmi szerencsére, csak idő. Semmi gond. Csak nyugodtan. Nem, azt néztem, hogy az előttünk lévő mennyivel van előttünk, és azért rontottam el. Nem kéne Ö, nézelődnöm. Kérdezz nyugodtan, és akkor mondom. Tehát, hogy itt vagyok, azért vagyok itt, hogy igyekszek segíteni. Ha véletlenül nem válaszolok, akkor éppen valaki kérdezett, és arra válaszolok, de itt vagyok, és akkor mondjad, hogy mit mondjak, mit nézzek. Oké, köszönöm. Nagyon szívesen, ne viccelj, hát azért vagyunk itt. Köszönöm szépen az elismerést, meg az elismerő szavakat, és a crew chief beli tudásomnak az elismerését. Igyekszek segíteni, meg közben ugye veletek is beszélgetni. De hát ügyesen szépen megy, Geri, nincs ezzel baj. Ha jól látom, akkor az előttünk lévő az egy kör előny. Most igen, egy kör előnyben van hozzánk képest. A 2-es számú Cadillac csapat. Köszi. Szívesen. Ezzel a GT3-mal nem értettük meg egymást. Nem érzel egyébként semmit a kocsin? Nem, nincs semmi baja.
Jó, szuper. Semmi baja nincs. Épp csak neki kocoltam a falnak, meg épp csak nekünk jött, szerintem oldaldoboz volt, meg a jobb eleje. Igen, a jobb elején egy picit látszik a szembeképen, hogy ott a picit megütötte a fal. Mit ír a Semmi, Haze Control? nem tudom, azt nem tudom, hogy tudom megnézni. Chatben vissza tudod nézni. Ö, hát annyit írt, hogy megkaptuk a 4 büntetést, és 13-35-ből, és ennyi, semmi más nem ír. Akkor azután nem jött jó, akkor csak valaki Nem. disconnectelt, vagy valami ilyesmi. Azt írta a Race Control, hogy Timothy Sheffieldnek egy drive-thru penalty 35 incidens átlépése miatt. Akkor 35-nél jár. Jó. Hát ővele se értettük meg egymást, maradjunk annyiban. Kilencedikek vagyunk, Anti. Nagyon szuper, Gray, nagyon ügyes vagy, nagyon szépen hozod. Hullik ki a nép. Igen, Ez ezt jelenti, nem én vagyok az ügyes. De oké, de azt attól még hozni kell, tehát hogy most az egy dolog, hogy ők kihullanak, de hozni kell az autót. Tehát ez a lényeg. Ügyes vagy nagyon. Csak így tovább. Némítelek egy pillanatra. Nagyon jó a fuel kalkulátor szerintem, Döme. Még extra ilyen beállításokat is lehet. Nekem Tibi mondta, hogy lehet olyanokat csinálni, hogy beállítod neki, hogy mekkora, hány körös stintet szeretnél menni, és ahhoz mérten tudod, kiírja, hogy benne vagy abba a stint ablakba, vagy nem vagy benne a stint ablakba, pirossal jelzi, kell spórolnod, nem kell spórolnod, megmondom őszintén, hogy én nem tudtam még ebbe ilyen szinten így elmerülni, ezeket meg tudjam nézegetni, meg be tudjam állítgatni. Akarok majd ennek is szentelni egy kis időt, hogy ezen dolgozzak, aztán megnézni, hogy milyen fejlesztések rejlenek még benne, ami segítségünkre tud lenni. De egyébként nekem tetszik első ránézésre, egy picit modernebb köntösben van bújtatva, mint amit az alapvető üzemanyag ablakos, blackboxos régi fejlesztés vagy régi feature hozott, vagy amit nyújtott. Kb. Ugyanazt tudja, csak egy kicsit új köntösben, meg nyilván ezekkel az extrákkal. Úgyhogy nekem abszolút szimpatikus, nekem szimpatikusabb, mint amit a Racelab kínált. Itt az ingyenes verzióra gondolok. A minimap igen, nekem az, hogy mondjam, abból a szempontból ad hozzá plusz extrát a minimap, hogyha tudod, egyedül mész például NASCAR-t és javítasz. Nyilván a relatívon tudod nézni, hogy a pacecar mikor ér be olyan távolságba, hogy neked már ki kelljen menni, hogyha nem szeretnél kört kapni, de ezzel egy picit így könnyebb, hogy tudod, látod, hogy most backstretchben vannak, meg tudod javítani, nem tudod megjavítani, 4-es kanyar, 3-as kanyar. Itt ezekbe a GT-kbe nekem annyira nem hoz igazából nagy, nem tudom, ilyen élményt, mert hát gyakorlatilag, mikor ilyen rengeteg autó van a pályán, akkor tudod, fullba a pöttyök ott vannak végig a teljes pályarajzon, úgyhogy az nekem sokat nem ad hozzá, megmondom őszintén, nekem ez már így a kicsit a szimulátoros
dolog, vagy tudod azt, hogy ez nekem már nem olyan, mint hogy benne ülnék igazából egy autóban, mert ugye ott sincsen a pilótáknak ilyen kis minimap, meg mit ilyen animációk, hogy lásd, hogy most a csapattársad, vagy éppen az ellenfeled hol jár a pályán. Nyilván azt hozzá kell tenni, hogy ott van mögöttük a mérnök, aki pontosan bemondja a fülükre, hogyha megkérdezik, hogy nem tudom XY hol jár a pályán, akkor meg tudják mondani, hogy XY kanyarban jár, úgyhogy nekem ilyen kettős érzések, a fuel kalkulátor az nagyon jó, az nagyon hasznos, ez a minimapet én egyelőre használom, de olyan se nem ad semmit, se nem veszel semmit az érzésből. Ez, hogy az Endurance-ban a safety car, ezt én nem tudom, én erről nem hallottam semmit, hogy ez bejött meg, hogy ez van, meg összegyűjti a pályát, mint most látod, ez is elvileg egy Endurance, de itt a törések kapcsán nem jött még be safety car, erről nem tudok véleményt alkotni, én erről nem hallottam semmit. Itt vagyok vissza. Köszönöm. Szerintem ez csak lesz. Én erről nem olvastam, nem hallottam semmit. Ő se túlságosan segített, az a 35-ös. Nem tudta, hogy mit akar, szerintem. Erre nem tudok neked választ adni, Döme. Lehet, hogy így van. Én most nem láttam semmilyet, hogy lett volna a mi klasszunk mögött másik safety car. Nem tudok egyenlőre erre válaszolni. Szép türelem, igen. Kettő kör és vége a stintemnek. Oké. És jön az utcsó elvileg. Oké. Majd kb. Egy fél órával a vég előtt, vagy egy ilyen 15 körrel, 20-szal majd kilépek, Menj és be akkor... kicsit gyakorolni. Igen, én fel akarom venni a fonalat. Meg esetleg, hogyha itt van Bogár Ádám még velünk, akkor leellenőrzöm, hogy be van-e kapcsolva a bázis. Úgy hallom, óriási vihar jön, remélem nem fog elmenni az internet. Miközben vezetek. Már dörög az ég. Igen? Akkor lehet, hogy nálunk is ez lesz. Én mennék innen szalonnát sütni, amit átadtam a volánt, kicsivel utána. Vagy sütök neked is. Köszönöm. Mihet célba hozod a kocsit, addig el legyen mit enni. Oké, az jó lesz. Igen, Tibi, ezen el lehet gondolkodni, hogy is történt ez a dolog. A bázis bekapcsolás? Igen.
Azt mondja a De Döme, csak hogy... Igen, mondja csak. Az nem hibázik, aki Így van, nem dolgozik. így van. Azt mondta Döme, ő is kér zsíros kenyeret. Oké, csinálom majd. Limitre vigyázz. Nagyon szép. Hát szégyeld magad. Mert Döme írta, hogy ő majd át fog állni Chevroletre. Ott egy Hát, hypercar nagyon durván össze van törve. Nincs ahonnan jön első a pénz, kerék. onnan jön. Ja, hát egyértelmű, ez így van, mondjuk ez teljesen így van. De hát azért mi itt el vagyunk köteleződve a japán Toyota felé. Japán Cadillac felé. Tankolnak a fiúk, megmosták a szélvédőt is, levették a fóliát. És hasítunk is. Ezt most nem értem, Döme, hogy ez a THT, lenném italak. Tehát, hogy most ez a THT, amit mondasz, hogy segít neked az autóállításban, meg az Euronascarban, vagy most ezt nem értem, ezt, amit írsz. Ja, aha, azt se is, ezt nem tudtam. Az Euronascar amúgy ott egyenlőre az D-klasszban van és fixes. Én nem tudom, lesz egyébként rendes, tehát hogy arról olvasott bárki bármit, hogy fognak esetleg egy C-be feltenni egy komolyabb kategóriát az Euronascarból, és mondjuk a setupos lesz? Mert én eddig nem hallottam semmit róla, hogy az Euronascar-ban lenne ebben előrelépés, sőt, én amit látok, hogy hát még most kicsit olyan szegényes a mezőny amúgy, mert ilyen 20 pitty emberek a extrább időkben, tehát amikor mondjuk ilyen európai szinten legtöbben szoktak lenni, vagy legtöbben szoktunk lenni, az ilyen 18 órától 22-23 óra környékig ilyen 20 pitty emberek neveznek meg, versenyeznek. Jó verseny, például tegnap Tibivel egyébként mentünk egyet, csak így ilyen próbaképpen. Maga a verseny jó volt, egy split volt, valami 24-en, vagy valami ilyesmin jöttünk össze, és 30 embert enged, azt hiszem be, ha jól emlékszem. És hát az indikáros Brands Hatchen, hát így is ez a 20 valamennyi autó borzasztó sok volt, tehát hogy meg hát tudjátok, mivel egy split volt így és D kategóriában van a D900-tól az A4000-ig mindenki egybe volt, úgyhogy nehéz volt a forgalomban közlekedni.
Lehetséges. Én nagyon örülnék egyébként neki, hogyha így ezt fölvinnék az Euronascarban is, vagy az Euronascart is föl tudnák vinni így akár ilyen B, C, ne adj Isten A, de mondjuk arra kevés pénzt tennék, de hogyha lenne egy ilyen mondjuk egy B vagy C, annak örülnék, egy ilyen setupos versenynek, annak kifejezetten tudnék örülni. Mert amúgy a kocsit nagyon jó vezetni, meg hát ezt éppen Tibivel is beszéltük, hogy biztos, hogy fognak majd még hozni be több márkát is, mert hát nem csak ez az egy márka megy az Euronascarban, az igazi Euronascarban, hanem több. Azt a mindenit neki. Hát remélem, hogy föl fogják tudni boostolni. Én nekem nagyon tetszik a sorozat, mert nagyon tetszik az autó, és tényleg jó lenne, hogyha ebbe hoznának be valami egy ilyen nishez hasonló, vagy valami hasonló mértékű, vagy léptékű versenyt. Azt nagyon adnám, azt nagyon tetszene. Minden esetre nagyon kíváncsi leszek, és sok sikert kívánok amúgy neked, Döme, hozzá, hogyha így ez a csapat fog tudni neked segíteni, meg így a setupban is. Nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen beállításokat fogtok tudni majd együtt kreálni, és hogy majd milyen tempót fogsz tudni azzal menni, meg hogy hogyan fog majd muzsikálni. Nagyon sok sikert kívánok, és szívből kívánom, hogy jöjjön össze az, ami a számításod. Visszakapcsolom közben Gerit. Itt vagyok újra, itt vagyok. Nagyon szépen jösszétek. Ugyanolyan volt a gumikép, mint az előző stintben. Jó, nagyon örülök neki. 75-78% majd hát kb. Nagyon örülök neki, ügyesen hozod, meg jó a forgalomolvasás. Csiga tempóba. Hát azért az nem az a dobjuk össze a 300 forintokat kategória. Vagy nagyon sok 300 forint kell. Legyél türelmes, majd az egyenesbe elmész neki. Hát igen, csak pont elém rángatja vissza a kormányt. Látom. Vele kellett fékezem, azért villogtam rá. Láttam. Ebben igazad van, Tibi. Tényleg mennyi volt a optional repair? Semmi nem volt. Semmi nem volt. Jó, már most visszarakták Semmit így. nem csináltak. Igen, Döme, építettek egy ilyen lezárt pályát, azt nem reklámhelye, meg semmi, csak így tudom, hogy aki esetleg ismeri, az Ábon Olivérék el is mentek oda egyet forgatni. Valahol Zala megyében építettek egy olyan pályát, ahol a hosszát nem tudom pontosan, de 160 km/órával, hogyha a közepén mész, akkor egyenes kormányállás mellett elfordul a kanyarba az autó, és nagyon-nagyon agresszív a meredeksége a pályának, meg azon kívül több kilométer autópályaszakasz is van, ott is lehet tesztelgetni az autókat, meg ilyen városi kanyargós lezárt részek, úgyhogy igen, van Magyarországon egy ilyen, de szerintem az nem versenyzésre lett építve, vagy az alkalmatlan lenne arra, hogy ilyen ovál NASCAR futamot rendezzenek rajta. Azt így nem tudom pontosan, de valahol Zala megyében, igen. Nagyon szépen köszönöm szépen annak a P2-nek. A két Mustang is kedves volt, rendes volt. Igen, húzták át, nekik ideális ívre, köszönöm. 7-ek vagyunk elvileg. Igen, láttam. Az oldalon azt írja a felirat.
lesz ez még így se. Na mondj ilyet. Nagyon el van tolódva a mi box kiállásunk az övékhez képest ugye a Ja, értem. elején lévő izéhez, úgyhogy már meglátjuk. Így ingadozik 2 helyet kb. Uh-huh. Hát az már egy ilyen taladega kaliberű. Figyelj rá, szép. Ő nagyon szépen figyelt. Köszönöm szépen neked is. 608-as? 808-as? 808-as. Ez nagyon szép munka volt. Köszönöm, csak az eddigi tapasztalataim nem ezt mutatták, hogy ez lesz itt. Mm. Na lassan beüljek egy gyakorlóra, vagy mennyi van még hátra? Hogy látod, hány köröd van még üzemanyagban? Mindjárt megmondom. Jó, csinálj nyugodtan. 25 köröm van még. Megnéztem a táblát. Akkor szerintem beülök, mert az már lassan egy fél óra akkor. Olyasmi, igen. Jó. Akkor majd neked egy kicsit több fog jutni valószínű. Jó, akkor most kinémítalak, és akkor átmegyek, jó? És akkor egy kicsit Jó, gyakorlok. oké, nyugodtan, nyugodtan. Na, kedves nézők, akkor beöltözök, kilépek innen Garynek az onboardjáról, vagy itt a kamera képéből, TV kamera képéből, és akkor ki is lépek innen ebből a sessionből egyenlőre, aztán átmegyek egy test drive-ra. Mindjárt még azt megkérdezem tőle az egyenesbe, hogy ne zavarjam, hogy hány fok a pálya, hogy jól állítsam be a hőmérsékleteket, és akkor gurulunk egy néhány kört, hogy felvegyem a pályának a ritmusát, aztán nyilván a forgalom az majd adja magát, meg azt megpróbálom majd jól lekezelni. Igyekszek. Azt mondd már még meg nekem, kérlek, majd ha lesz rá időt, hogy hány fok a pálya. De azt nem kell, meg tudom nézni én is, hagyjad semmi. Azt meg tudom nézni én is, mert itt kattintunk egyet, és azt mondjuk neki, hogy a pálya állapota jelenleg 37 fokos. Na, jól van. Akkor kilépek most innen, srácok. Egy picike fekete képernyő lesz, és akkor mindjárt indítok egy test drive-ot. Addig még nyugodtan írhattok meg, amíg gyakorlok az alatt is. Azt mondja, hogy ez a Cadillac. A pálya az a Watkins Glen. Watkins. Így igaz. Nem a klasszik kell nekünk, hanem igen, ez is kell bele. És akkor itt azt mondjuk neki, hogy valami ilyesmi kb. Na lássuk. Mondom, lássuk, oké. Töltődik a képernyő. Még egy pár másodperc türelmet kérek, és akkor megnézzünk egy pár gyakorlókört itt mielőtt beülök. Igen, jól mondod, Döme, Magyarországon van egy Talladega. Csak sajnos nincs hozzá olyan gigantikusan hatalmas, óriás nagy lelátó, mint Talladegában van. Na,
Itt is vagyok, úgyhogy hamarosan látnotok kell az onboard kamerámat. És megurulunk is ki. Give us a few clean laps to get our fuel numbers. Rossz pályát állítottam be. Na mindegy már. .974.
good fuel data. 34.743. That was your fastest lap of the session. Kösz, köszönöm. 33.857. That was your fastest lap of the session. That was your fastest lap of the session. That was your fastest lap of the session.
33.178. That was your fastest lap of the session. Nem, itt vagyok. Elvileg hallani kellene engem. Csak a Gerinek a Discordja van némítva, én nem beszéltem semmit. Nem tudom, hogy mi lehet, majd mindjárt ránézek. Itt vagyok vissza. Pitbox in 10, Oké, még 14 köröm van. Jó. Én már jövök most vissza rád. 3, Oké. 1. Right here. Én voltam, Tibi. Crossfinger, most tölt újra a játék, ne fagyjon ki. Na, gyorsan kiszaladok még a WC-be előtt, és akkor jövök. Remélhetőleg nem fogok kifagyni addig. Oké. Na re! Pont a nehezére jöttél. No. Mert hogy?
Ja, Fueling up now should get us to the finish. Clear. ott vannak There's an autók incident gazdagon. ahead. Left side. 3 wide, you're the meat. Clear. 38.513. Your rear wing is damaged. Might have lost some downforce. Hátsó Watch for szárnyamat oversteer. damage-elték, Right azt side. mondja. Hold your line, Hallom, hold your line. hallom. Clear. The leader just did a 36.089. És kaptunk egy hibapontot, ott off-track volt, biztos az volt. Igen, ott azt ad kívül a vastag rázókövön kívül balról. Azt láttam, az meleg pite volt. Majd azt a Igen, kedit... mert aki mögöttem jön, az már nagyon régóta türelmesen, csak szépen lassan jövöget. Still És there. azt szerintem Clear on the eldurrant, rock. hogy akkor egyből megoldja. De el fogom engedni, ha pöcs. De ővel a meccsbe vagyunk? Igen, Car on your left. Clear on the left. gyorsabb, mint én, és csak a lekörözöttekkel tudom magam mögött tartani. És 3 körrel van mögöttünk. Pit szerint. Tehát 3-mal tovább fog kimaradni. Jó, oké. És neked van még? Jesus. Mindjárt mondom. 38.336. That was your fastest lap of the session. 11 kör. Oké. Ha úgy érzed, inkább engedd el, hadd menjen. Persze csak azért tartom föl egy kicsit, hadd szokja. Jó, oké. Meter's fitting now. El Rerving, akarok engedni, bajom. Rerving damage-re vigyázz. Clear on the left. Láttam picit meg. Vigyázok. Kicsit Ficcent, meglökte a láttam. hátulját, és igazából ki akartam menni előle, csak Semmi gond, megoldottátok, az a lényeg. az a pozíció lesz fogható az övék. Oké. Okay. 38.339. Car on your left. Keep it to the right. Clear on the left. Egyébként semmit nem érezni az autón. Oké, az jó, szuper jó. Túl hirtelen adtam gázt, azért ment ki a segge. Car on your left. Clear on the left. Kilenckor.
Oké. 37.47. That was your fastest lap of the session. Így nem, hogy több, de még egy icipicit kevesebb fog neked jutni sajni. Semmi gond. Car on your right. Clear. Car on your left. Clear on the left. 36.815. That was your fastest lap of the session. Car on your left. Clear on the left. Clear left. $37.119. Left side. Clear on the left. Left kör. side. Clear on the left. Clear left. 37.052.
6 kör van még. Left side. És nem biztos, lehet, hogy egy picit Clear on neked the fog left, több clear jutni, left. nem baj. Percekről beszélünk. Hát, ez oké. Majdnem sikerült mértanilag elosztani. Car on your right. Clear. Left side. Clear on the left. Clear left. Right side. Clear. Car on your left. Clear on the left. 36.938. Left side. Clear on the left. Clear left. Car on your left. Clear on the Köszi. left. Clear left. There's an incident ahead. Slow car Vigyázz, ahead. valami van előtted. Go right. Go left. Car on your right. Hát egy az hogy hyper jött volt. vissza, az meg. De hogy a pöcsömbe, már bocsánat, elnézést. Tehát azonnal jobbról hogy jött vissza? Az ott full gázon jött jobbról be. Rendes volt. Igen, villogtam neki. Láttam. Négy kör. Oké. Melegítsd a csuklód. Oké. A pálya hőmérséklete már csak 34 fok. Igen, hűl. Picit neki is sok volt. Tessék? GT3-nak picit sok volt. Kijárat. Igen, azért megtette volna, hogy elveszi, Jön ki a és boxba. elenged, de... Három kör. Oké. A harmadikba jövök.
Oké. Hatodikak vagyunk, úgyhogy biztos, hogy előttünk történt az a... Hát az, aki megelőzött, Lapfék. az a lila autó, vagy rózsaszín, Lehet vagy a micsoda. Jesus. Nézd meg, hol van Jesus. Az forgott meg, megnézem. Az forgott meg? Az a baj, csak csapatnevet látok. Szerintem az lesz az a spanyol csapat. Az, ők a hetedikek, most 4-es szám, 4-es rajtszámuk van. Igen, ők azok. Igen, ezen a szikrán, csak ezen a szikrán! Ezen! Ezen, jöjj be! És le voltam némítva. Nem, már itt üvöltöttem, hogy vigyázz, de láttad szerencsére. Hallottam, mondta a spotter. Akkor szuper. Utolsó köröm. Na akkor pit.
Szép volt, Geri, gratulálok, ügyes voltál. 9 másodperc, vegyél ki. Ezt meg fogják javítani szerintem az alatt, de javítasd meg. Megjavítatom. Na, kedves nézők, akkor itt vagyunk a kokpitbe. Minden is üdvözlök mindenkit, és akkor egy tömény 3 óra hossza fog innen kezdődni. Pontosan. Hajrá, hajrá. Köszönöm, köszönöm. Megjavítják, amíg tankol? Megjavították, ugye? Aj, bakker! Nem volt bekapcsolva a limiter. Ó, nem baj. Menjél csak. Ez egy drive-thru, ugye? Nem, Hold for 40. Ó, hát nem baj. Több is leszek Mohácsnál. Körükbe gyere be, kapcsolt ki a Jövök. tankolást, meg a kerékcserét. De kikapcsoljam neked? Kikapcsolhatod, köszönöm. Kapcsolom akkor. És akkor... Nem kell. Oké. Ez megmaradhat. És... keréket sem kell cserélni. Oké, beállítottam. Köszi. Csak be kell jönnöd és le kell tölteni a 40 másodpercet Igen. simába. Semmi gond. Mert nem mondott semmit a spotter, hogy go, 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 vagy mi van. Ja, az nem baj, így most van 2 melegítőköred, az nem probléma. A mögöttünk lévő az 28 körrel van, 21 körrel van mögöttünk, úgyhogy nyugi. Jó, jó, oké. Nyugi. Az előttünk lévővel vagyunk egy körön, de ők is hibáztak, ők nem sokára ki fognak jönni, úgyhogy ugyanúgy versenyben leszünk velük. Ugye a limiterre. Inkább 50-nel menj, vagy 60-nal, kicsivel alatta. Sokkal inkább ez, mint nekem a 7 perces javításom. Okés. 15 másodpercet ír. Egyébként az nem Mennyit? tudom, hogy most 15-öt. Nekem most oldalt kitette, hogy hold for 40. Mindjárt meglátjuk. Jó, levette, nálam legalábbis. Nálam is. Akkor jó, akkor csak 15 másodperces volt, akkor ez kedves. Visszaállt minden az eredeti stratégiába. Tankolás vissza autón és kerjetek vissza. Jó, tényleg egy dolgot kell csinálni, türelmesnek lenni, meg abból jönnek a hibák, hogyha tolod. Jó. Az előttünk lévő most egy körhel van előttünk, de ki kell jönni mindjárt boxban, mert 29. körbe van. Csak így szépen. Ügyes.
4-es, figyeltek rád. Meg van bugolva a spotterem. Ó, bocs, az én leszek, mert az én voltam. Oké, Bocsánat, jó, hogy semmi voltál. gond. Mögötted jön az első 1,3-ra. Megnyomtam véletlen a start spottingot is, nem csak elvettem a box stratégiát. Most mondta az előtted lévő, akkor azt hallottad most. Nem. Jó, most nekem mondta, pedig már nem spottolnak. Jó, azzal nem foglalkozz, mert marad le a líder, hogyha mondta neked most. Nem mondott semmit. Akkor bagol a spottered. Akkor elveszem és visszaadom megint, hát az segít. Hát ha. Most visszaadtam megint. Jó szép, marad le az első, úgyhogy nincsen probléma. 35-9-et futott, de 35-3-at. Szépen csinálod, nekem az Köszi. első szintem arra ment, hogy rájöjjek, hogy hol kell betenni az autót. Más Köszi. sokkal gyorsabb vagy, mint én. Az 5. helyezett, 2 előnyben van hozzánk képest, de meatballos. No. A Hesuszék meg körön belül vannak. És jóval lassabb, mint te. Bár most jönnek ki, úgyhogy most lesz az első idejük, official idejük. Ügyes volt, hogy vártál. Köszi.
hajrá, Antti, itt hagylak, Köszi, jó? oké, nyugodtan menjél. Jövök vissza, ha tudok. De csak Oké, szia így tovább, Geri. nagyon szépen hozod. Köszi, oké. Jó szórakozást, csöcső. Köszi. Köszi. És már csak én leszek itt a végéig. Örülök, hogy becsatlakoztál, Krisz. Mert Geri levezette a sajátját, eddig ő ment végig. Felébe cserélünk, mert dolga van most estére, aztán így beszéltük meg. A felét ne nyomja, ő a másik felét meg én.
A midbólos 5. csapat visszaesett 2 kör hátrányba mögéd. Most 6. jó. vagy. Közben lezúanyoztam, ez már nagyon kiáll. Az nagyon jó. Ezt elhiszem, megértem. Nagyon szépen mész, Köszönöm szépen. Nagyon szépen, köszönöm szépen. csak így tovább. Ezért zavar, hogy a spotter nem szól semmit. Lehet, hogy kivetek a játékból, akkor meg fog eszülni. Megpróbálom most, akkor kilépek. Én vissza volt adva a spotternek. Szóval kitartás, nem? Oké, köszönöm szépen. Kitartás. Kitartás a streamen, amit tudok. Oké, rendben van. Oké, szia, Cső, szia. szia. Szívbaj rám és srácok. Azt hittem eldobom.
Hello, hello. Halló. Nyugtass meg, hogy kövszámot vagy üzemanyagot látsz valahol. Üzemanyagot látok, persze. Jól van, oké. És csak majd nagyon néztem a streamet, és nagyon-nagyon rossz így, hogy a spotter egy munkot nem szól. Igen, hát látom, még 9,6 körre van a legendő üzemanyagom. Az ki van Jól téve. van, akkor. Jó, azt nem láttam. Jól Meg van. elvileg a kormányon is jeleznie kéne, hogyha low fuel van. Elvileg. Aha. Igen, azon jelzi 3 körnél talán, valahogy így. Jó. De Jól van, nézem. oké, nem is zavarok. Nem Nem is zavartam. zavarok. Oké, cső. Cső, szia. Igen, és most mindent a kormányról olvasok le. Még jó, hogy beállítottam, mert nekem alapesetben nem volt, tudjátok, bekapcsolva, vagy látszódjon a kormány meg a pilótának a keze. De most direkt belaktam, mert ez olyan csúnya volt, hogy itt a Hypercarban, tudjátok, ilyen Forma 1-es kormányhoz hasonló mindent mutat, aztán mondom, bekapcsolom, hogy streambe is jó pofa lesz, hát szerencse. Köridőt, meg minden túrót most innen olvasok le, meg gumihőmérsékletet, meg mindent, amit kell. Nem volt hova menni.
Meleg volt a pite. Ez érdekes volt, az a Ferrari. Nagyon rosszám így, hogy néma minden. És full laserre kell hagyatkozni ösztönökre. De hát innentől autóverseny az autóverseny.
gondoltam, hogy hol van az én Pit Krunk, az a helyzet, ott van, jó, látom, szuper. Melegek már a gumikörben, látjátok ott a kormány alsó részén. Kékről átvált ilyen fekete színűre, és akkor már megvan az üzemi nyomás.
Ez a Ferrari már a múltkor is megszivatott. Itt emlékezzetek egy-két körrel korábban. Hypercar volt ott a falba szembe. Mindegy, toljuk.
aztán majd lesz valami. Ha nézel, Geri, egy hiba eddig.
remélem nem fog kidroppolni a játék, vagy nem tudom, vannak ilyen kis mikrokattanások, kis mikrolaggok, nem tudom, ti a streamen észrevesztek-e bármit is. Hangban hallom, hogy így kattog egyet-egyet. Ott mi előttem az a Hyper, azzal meccsbe vagyunk. 4. helyért. Jó, sajnos. Ne toljál már le, kérlek.
Szia Geri, utolsó stintjön elvileg, már csak 36 perc van hátra. Megforgattak 3-szor. GT3-asok. De megijedtem, basszus, mekkorát fékezett itt a csávó. Nehogy kilökjél már, kérlek szépen, édes nyuszi szívem. Nem azért nem megyek, mert nem tudok, vagy nem akarok, már nem azért, mert nem tudok. Köszi, nyomom. Negyedikek vagyunk. Ez a Mustang mit csinálta, jó Isten?
Kedves nézők, megérkezett az eső. Egyes kanyarban már csapott, mint láthatjátok. Még jó, hogy szólt a spotter. Ja, hogy nincs spotterem.
nem rakom fel a esőgumit. Sokkal gyorsabb, vagy tudok gyorsabban menni a slickeken, mint az esőgumival, csak nagyon mindenki meg van ijedve, vagy nagyon fél mindenki. Például ez a GTP is nem, hogy elengedne. Oda néz. De akkor legalább vedd már el a szájba tekert gázt, te nyomorult. Idióta barom. Pöcs. Kb. 2-3 kritikus kanyar van, ahol vízátfolyás van, azt már kitapasztaltam. Ott kell nagyon óvatosan bánni, de a többi az simán, szárazon simán viszi. A lejtős kanyaroknál van, ahogy folyik le a pályáról a víz, az a nehéz, a többi az nem vészes. Ne lökjél ki a nyomorult kutya, úristen itt neki. Magunkra húztuk a negyediket. Pedig végig. És ő is vett gumin van. Ezzel a szerencsétlenkedéssel. Meg a feltartással pedig volt egy 5 másodperc előnyöm. Simán ki tudtam volna autózni. Mindegy. El fogom engedni, nincs mit. Pedig meg lett volna. Hát láttátok, most csomószor nullára kellett fékezzek, meg keresztbeforgó autó, meg GT3-ok föltartottak a fenébe. Na mindegy, ez van. Gondolom, itt van mellettem. Hova menjek, hova ad nénikémbe menjek. Nyilván ki nem akarom lökni.
Very poor. Apa miért örülsz? Ez bizony egy harmadik hely. Apa miért örülsz? Hát az, hogy a rajt előtt 3 méterrel megelőztem a harmadik helyezettet. Ó, Ez az! Na, kedves nézők, akkor erőből harmadik hely a 6 órás Watkins Glen futamon, páros futamon Garyvel. Nagyon boldog vagyok. A végén az előzés az nagyon fasza volt, nagyon élveztem a futamot amúgy, nagyon jó volt. A kocsi nagyon jó volt, a végén ez a kis eső azért ez megfűszerezte a dolgot, mert a harmadik hely az amúgy egy harmadik helyezett, egyébként egy kör előnyben volt, vagy kb. Majdnem egy 3/4 kör előnyben volt, mert a boxkiállások során, amikor én visszajöttem, és a hideg gumin, ő talán 2 vagy 3 körre később jött ki mindig a pitbe, és kaptam tőle egy kört, és ugye ő a következő 2-3 körbe kiment, akkor megint visszavettem, nem tudom, egy fél 3/4 kört, mert hogy ott is még ő a hideg gumin bugdácsolt, nekem már addigra be volt melegedve, és azon vesztett rajta, hogy az eső megérkeztével feltette az esőgumit, mi végigjöttünk a slicken, és behúztuk a harmadik helyet. Pedig egyébként ott egyet rontottam, mert megforogtam, az 18 másodpercbe került, ugye az kösz Laci, az ugye ott annyival mögöttem volt, tehát mire én ott összeszedtem, meg elindultam újra, meg stb. Mikor megforogtam, ott 18 másodpercet elvesztettem. Szóval egyébként alapvetően nem lett volna ez ennyire, hogy mondjam, nehéz, vagy ennyire necces, de így izgalmas lett a vége. Úgyhogy kedves nézők, köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, mivel ugye egyedül vagyok már, Garynek ugye el kellett mennie, látom most még bejöttetek egy jó páran, erőből harmadikok lettünk, nagyon boldog vagyok, nézzétek vissza, tekerjétek vissza majd a végét a streamnek, főleg a befutót, az bika volt, aztán igazából más nagyon nem tudok nektek mondani. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, jó hosszú volt, 6,5 óra hossza a stream. Vigyázzatok magatokra, kellemes hétvégét, minden jót, jövő héten találkozunk, szevasztok! We feel so blessed.
still here with our music. We never would have believed it back in the days 15 years ago. And here we go again now. Yeah. We were just some kids looking up to the sky with the sound of the radio, saying yes will never die. When we started to play, didn't know what to do. Just a feeling, maybe we found what we were looking for. Just a feeling, it's the way it was meant to be. 'Cause here and now, yeah, that's where we wanna be. We feel alive, still there like a family. We can think it within our heart and singing along through the years. 'Cause here and now, that's who we are. There were so many times we were so close to giving up. It's a kind of a miracle. Yeah, so many times we felt far away from the place where we belong.